Na, elméletileg YouTube-on már megyünk is, ez mindjárt hamarosan ki is derül. Ja, igen, elvileg fut az élő. Fut, rohan, gyerekek, száguld az élő. Gyorsan megosszuk. Ki lesz az első megérkező? Miki Egér, hát gratulálok, szia-szia, mi újság? Hogy vagy? Téged még nem is láttalak a cseten elsőnek érkezni, úgyhogy le a kalappal. Milyen napod volt ma eddig? Ez egy visszatérő játék, ezzel már játszottunk sokat, csak a fősztorinak a végéig jutottunk kb. És abba hagytuk, aztán megnézzük, hogy fél év alatt mennyi update-et tettek be. Elméletileg amúgy van bőven mit csinálni, ami amúgy nem rossz. Mindjárt elindítjuk TikTokon is, addig lehet nyomni lájkot, aztán beszélgetünk az elején egy picit, és bele is csapunk utána a dolgokba. Na, látom, hogy már itt vagytok hatan, de még egyelőre csak te voltál ilyen bátor, hogy beírtál. Szia, szia, Krisztina Szűcs, szép délután, de rég láttalak, hogy vagy, mesélj, mi zuhan. Örülök, hogy te is itt vagy. Szép délutánt. Végre kipihentem magam, jó kedvem van, most nem fogok nyafogni. Sikerült megjavítani annyira a füles, hogy működik, de viszont ez még mindig tart, hogy az összes donét erre fog menni, mert javítani kell. De, mármint, hogy veszek egy újat, nyilván, mert hogy nagyon tompán szól, de szól. Az a lényeg, hogy valamennyire sikerült megcsinálnom. A stressz faktor az lement, majd mindjárt mesélek róla, hogy miért voltam annyira stresszes, hogy lemondtam a pénteki és a hétvégi live-okat is, de ezt, mint láthatjátok, pótolni fogjuk, addig lehet hallgatni itt a zenét. Vannak az életben olyan szituációk, amikor az a jobb, hogyha nem jövök élő adásba, mert annyira idegbe voltam. Igazából a munkahelyem függött rajta, ennyit tudhattok. És tegnap derült ki, hogy nem rúgtak ki, hanem megkaptam majd a fizu emelést áprilistól. Ez a két opció volt, hogy vagy kirúgnak, vagy pedig fizut emelnek, és hát nyilván rohadt stresszes voltam, mert hát érthető. Azért mégiscsak én vagyok a családfő, ugye eltartjuk a kis családunkat Janával, nem sokára majd már szeretnénk azért szerintem már idén per jövőre babát is, úgyhogy hát nagyon fontos volt, hogy itt minden rendben legyen. Aztán, hála Istennek, minden rendben van, de nyilván azért bennem volt az ideg, mert az az opció is fennállt, és ezt sose feledjük el, hogy mindig benne van az is, hogy mi van, ha nem jól sül el, és mondjuk kirúgnak. Tehát, hogy így gyakorlatilag ezt azért fejbe kellett tartani, és érthető szerintem, hogy emiatt én nagyon stresszes voltam. De most már, hogy végre megoldódott, így azért nyugodtabb vagyok. Lejárt körülbelül 25 embernek a tagsága, viszont már volt, aki megújította, ezt én hálásan köszönöm, srácok, viszont ahogy látom, az ajándékozós emót az pont kiesett, szóval, hogyha meg lesz újra annyi tagunk, amennyi volt, azt hiszem, hogy 16 vagy 17 tag kell hozzá, akkor újra vissza tudom tenni azt az emojit. Vagy csak vak vagyok, és én nem láttam. Nem indítottam el a TikTokot, haló? Azt hittem, hogy már ott nem fogom még egyszer mindent, na jó, de... elfelejtettem gyerekek elindítani a TikTokot, én se vagyok százas. Próbáljuk ki ezt a macit, ez annyi embernek ott volt. Oké, Honkai... szóljon a TikTok is. Na, elméletileg most már akkor mindkét platformon üzembe vagyunk. Épp dolgozok, meg lakást nézünk párommal közben. Na, hogy haladtok amúgy? Nem, amikor utoljára beszéltünk, nem akkor is lakást néztetek? Mert tudom, hogy nehéz, meg most amúgy az ingatlanok nem a legjobb áron vannak. Nálunk is most volt emelés is az albérletben, azért is kellett, hogy kapjak fizu emelést vagy valamit, de hála Istennek megkaptam. Én még reggel dolgoztam, srácok, és úgy jöttem haza, hogy alszok egy jót, kötelezőből itthon kellett legyek, mert ilyen kémény ellenőrzés volt. Janát nem engedték el Szabira, úgyhogy így én voltam, azért dolgoztam tegnap is, a live menetrend kint van a tagoknak.
Ha valaki szeretne tag lenni, akkor meg tudja csapatni a 199 forintos tagságot is már. És a hónap első donételőjét keressük mindig, amikor első live-ot tartunk. Tehát, hogyha valaki ma bedob egy szupercsetet, szupermatricát, tagságot vagy tagságot ajándékoz, akkor ő lesz a hónap első donételője. Ez egy ilyen kis újdonság, már lassan fél éve vegyesen váltogatjátok, hogy kiviszi el úgymond ezt a címet nálam. Na, ha minden igaz, megosztottam itt is, ott is. Talán még egy emberrel, nem akivel szoktam. Ugye a tagoknak ilyenkor mindig külön megpróbálom elküldeni. És akkor most meg is vagyunk, srácok. De igen, akkor is, de most úgy látszik, hogy minden lehető legnagyobb rendben megy, aztán elvileg héten kiderül, hogy miénk lesz a ház. Hát én nagyon drukkolok neked, Kriszti, és mindenképp majd mesélj, hogy sikerült-e, szorítok, érted, jó? És akkor lassan már bele is fogunk csapni, srácok. Jó kis nosztalgia hullám, mert hogy tényleg szerintem bő fél éve játszottunk a játékkal. Van-e, aki emlékszik rá? Na, hát sajnos volt egy ilyen bűvészes kártyás karakter, amiről lemaradtam, de majd szeretném beszerezni, hogyha beteszik. Csomó ajándék van, ezeket gyorsan kiszedjük. Tematikailag amúgy hasonló, mint a Genshin, mivel ugyanaz a gyártó. Itt napi bejelentkezéseket láthatjátok, hogy 6 napja újra aktív vagyok, van egy-két ilyen kis küldetés, dupla cucc jár ezekre. Ez nem volt régen, hogy 2400 ilyen power-t be tudsz váltani arra, amit naponta el tudsz használni, és itt sokkal többet tudsz játszani magával a játékkal. Úgyhogy ez például egy újítás, ami egyből így szembe tűnik. Na most behoztak ide egy csomó mindent, tehát hogy át fogjuk nézegetni szépen. Például ez még nekem nincsen unlockolva, ezt nem tudom csinálni, de jól látom, lehet, hogy mi kellhet hozzá. Aha, tehát hogy az Astral, igen, valami nincs meg hozzá. Vagy majd utána nézünk. Ezt is most hozták be. Na, itt például majd tudunk akár kezdeni is. Aha, ezt a küldit kell megcsinálni ahhoz, hogy a többiben részt vegyünk. Aki emlékszik, ott van kód. Gyerekek, aki játszik vele, kódokat be lehet váltani. És akkor nézzük meg először az új karaktereket, én azt mondom, hogy visszarázódjunk picit a játékba. Sparkle, amúgy jó ez a rókás, tüzes rókás design, majd meglátjuk, hogy milyen lesz maga a harcosunk. Hoppá, rúgunk, azaz, ezaz, Hitmonlee. Nagyon jó. Mondjuk azt hittem, hogy valami fegyónk lesz, de ezek szerint közelharcosok leszünk, semmi vész nincsen. Na gyere, lerúgjuk az ellenfél veséjét. Na, nézzük meg, azt mondja, van egy basic attack, egy ilyen növény. Oké, itt lesz a róka. Jó. Hát akkor supportoljunk, egyre tudunk supportolni. Mondjuk nem tudom, kit kéne felerősíteni, de nézzük meg a supportolást. Aha, damage-et supportol. Hát... ők is most bent vannak, azt tudom, nézzük meg, ő mit tud. Jaj, ő már bent volt, amikor abba hagytuk is. De ez is ilyen supportos, nem? Most mindenki supporter itt? Itt dobálgatjuk ezeket a cuccokat. Nem mondom, hogy jaj, de jó lett nekünk. Először üssük le a két oldalsó társát. Ővele ugye visszatöltünk életet. Nézzük meg az ütést. Jó, támadjunk egy nagyot. Nézzük meg, mit csinál a róka. Ez jól néz ki. De úgy önmagában nem érzem, hogy hú, de nem volt rossz. Meglep, hogy support karaktert kaptunk. Mert azért volt bőven support karakterünk. Jaj, nem dobálózok. Vagy dobálózzak? Dobálózzunk, mert úgy akkor kritikált üt, jó? Annak van értelme. Vele híleljünk vissza. És neki van is nagy heal képessége is. Ez cuki volt, erre emlékszem. Hogy mindent oda dobál, ilyen gyógyszereket, meg mindent is.
Na, neki is elkészült a nagy képessége. Mondjuk, hogy jó. Nekem ez a csapat így nagyon lassú. Aha. Pedig gondolkoztam rajta, hogy beszerezzük a róka csajt, hogyha hasznos valamennyire. Hoppá, nagyon szép bekriteltük. Ja, és amúgy ezt a játékot tudjátok, ja, ez pont nem, a betanított nem. De azt akartam megmutatni, hogy tudtok úgy is játszani, hogy beállítjátok automata harcra. Nem tudom, van-e, aki játszik játékkal. Amikor megjelent, akkor mi nagyon toltuk, tehát mi fél éven keresztül, nem tudom, 50 live-ot legalább megtartottunk szerintem. Jó, mindenkinek megvan a nagy képessége. Így elvileg nagyot fogunk ütni, hát nem látom. Na jó, nála látszódott. Na várjál, hogy jó helyre tettem a kamerát, kicsit feljebb teszem, úgy jó, jó, jónak tűnik. És ezzel meg is van. Jó, ez a négyes supportolós dolog, ez nekem nagyon-nagyon lassú. Na őt már ismerjük, mert az oroszlános ő megvan. Szia Bia! Hogy vagy? Milyen napod volt? Örülök, hogy látlak. Most az elmúlt napokban én nagyon kivoltam, de most már sokkal jobban vagyok. Megmaradt a munkahelyem, minden fain, úgyhogy... Így már van is kedvem, hogy itt legyek live-ba. Ez pedig egy régi játék, relatíve régi. Nem annyira amúgy, ilyen tavaly vagy tavaly előtti volt talán, és sokat játszottuk, és most gondoltam újra belenézünk. Na, egyből ott a nagy támadásunk. Először a piciket üssük le. Köszönöm, hogyha megosztátok a live-ot, hogyha nyomtok lájkokat. A rózsa helyett most ilyen macit tettem be, de majd lehet átrakom rózsára. Jaj, megvan, mit felejtettem el. Az ott robban. Elfelejtettem kitenni Discordra, hogy elkezdtük. Ezt gyorsan pótoljuk. Na. Hát igen, neki őt neveztük azt hiszem Lacinak, az oroszlános. Laci egy picit erősebb így, mint az én fejlesztésembe. Nem kell még heal. Ugye körökre osztott harc van, mint azt láthatjátok. Aztán a YouTube-on visszanézhető lesz, hogyha esetleg valaki később érnek rá. De örülök, hogy van, aki már itt van. Na, mehet a heal. És azzal a lendülettel ez meg is van.
Hát azért kellett mindhárom lövés, de így is megoldottuk. Jó, hát ugye itt teszteled a karaktereket, gyakorlatilag végigmegyünk az ötön. Ezt a lányt nem ismerem, a hanyát. Őtől a hidegrázőrel nem akarok annyira viselni. Sampó viszont erős volt már régen is. Volt, akinek maxos sampója volt, és azzal tudtunk haladni rendesen. Szia Maria Knight, csak benéztem, mert sok a meló. Rendben, rendben, lesz még délután egy God of War folytatás is. Hogyha esetleg ott már több időd van, akkor várlak, és jól esik, hogy benéztél. Köszönöm szépen, kitartást a munkában. Na, itt csak háromas csapatot rakott össze, ez érdekes. Jó, mondjuk erősebbek is, mint amikor csak boostolod a csapatot. Az le is vitte rendesen. Hát végül is kedd van, azért ilyenkor még legtöbb helyen sok munka van, legalábbis nálunk is a hétfő kedszerda, ami nagyon hajtós általában. Jó, szépen összetörtük. Mert a kis csoportos heal. 16 után van, akkor be tudok nézni. Hát elvileg az a terv, hogy még akkor lesz. Aztán nyilván ez módosulhat, de a tervben van, hogy 16 után még lesz. Majd lesz közte nyilván egy ebédszünetem. Oké. Ez meg ugye, mivel főleg visszanézősre terveztem, tehát hogy én örülök, hogy itt vagytok már, de hogy így alapvetően az egész játék is most nosztalgia szinten forog. Majd meglátjuk, hogy lesz-e belőle újabb live, vagy mennyire van fősztori bőven benne új. Mert hogyha nincsen, akkor ez ilyen egyszeri kis visszatekingetés volt. Aztán majd meglátjuk. Most még ott tartunk, hogy egyelőre ezeket a nyitható karaktereket teszteljük. Szia Kisa! Láttam, Mufival voltál? Úgy örültem a közös képnek, mikor megláttam. Mindig örülök, amikor személyesen is találkoztok egymással. Mizu van. Aki gondolja, srácok, most lejárt nagyon sok ajándéktagság, 25 darab. Hogyha szeretnétek újra tagok lenni, akkor van lehetőség a 199 forintos tagsággal, vagy van lehetőség ajándéktagságra. Aki először donétel, az lesz a hónap első támogatója. Köszönöm, reklámot hallottak. Szegény kisát telebombáztam. Nem, amúgy megvan kb. Hogy hány percenként szoktam néha bemondani ezeket a támogatási lehetőségeket, és pont azt fogtad ki. Na, az alap... Hát igen, jó, az alapkarakterre majdnem minden jól működik, úgyhogy ezen nem lepődtünk meg. Voltunk moziba, szerintem soha többé nem nézünk thrillert, mert leállt a szívünk, de amúgy minden jó, nekem ma meg holnap nincs suli, most vannak nálunk szóbelizni a nyolcadikosok. De jó neked, és mit néztetek amúgy a moziba? Akkor legalább tudunk beszélgetni, mert ugye ez a játék kicsit néha monoton, meg minden, mondjuk hanyát pont nem ismerjük, dizájnban nem néz ki szarul. Hoppá, fest, haló! Szétgrafitizem az ellenfelet, best. Ja, hát most látom, hogy tényleg, ez tényleg fest, beszarsz. Jó, nézzük meg a, majd a nagy támadására vagyok kíváncsi. Ez már jobban megnyerte a... Rá öntöm a festékes dobozt, tökéletes. Hát amúgy kis művész. Na, nézzük. Leláncoljuk a festékkel. Van is nagy támadás a hanyának. Ő is support. Most gyerekek, ráfeküdt a játék, hogy ennyi supportot ad? Aha, ATK meg speed boost. Az amúgy nem rossz, de minek ennyi support? Konkrétan akkor csak supportra tudunk nyitni. Na jó, mondjuk a support az hasznos tud lenni, hogyha az ember tud vele játszani, meg szereti. Lefestem a Kenta urat. Ha már Kenta úr Fortnite-ba úgyis... ilyen görög istenes szezon lesz, remélem lesz Kenta úr skin, vagy valami hasonló. Ez könnyű volt. Éjszakai merülés néztük, nem tudom ismered, de hallottam már róla. Na, most, hogy végigfutottunk a karaktereken, azt mondom, hogy viseljünk azért, mert lehet, hogy okkal adja a játék, hogy ennyi support legyen.
közben valami elkészült. Jó, meg fogjuk nézni ezt a fesztivált, mindent megnézünk, ami belefér. Warp, ugye az olyan, mint a Wish, 39-en maradt, hát messze Jókó hagytuk abba. Hát mondjuk innen, várjál, aha, az oroszlános, aha. Jó, szerezzük be egyszer a rókást, aztán meglátjuk. Sima is maradt egy, nyomjuk el ezt az egyet. Mondjuk ilyen horroros éjszakán én is voltam egyszer a sugárba, de azért az olyankor jóval ijesztőbb kisa, mint amikor csak úgy random nem este nézel horrort moziba, vagy éjszaka. Hát, ez semmit nem ért, köszönjük. Na, akkor toljuk oda a 10-et. A streamer luck megmaradt-e régről, vagy nem? Mindjárt meglátjuk. Mondjuk annak nem bánnám, hogyha a sampót tudnánk fejleszteni. Jó, ezek ilyen alapvackok eddig. Ott is van a sampó, nagyon jó. Jó. Mondtam, hogy attól a csajtól hidegre ez a játékba. Hogy állunk a sampóval? Nekem még csak egyes volt a sampóm. Azt hogy csináltam? Várjál. Akkor ez viszont most nekem jobban, ja nem, kettes volt. Na így már három. Big money! Ott van, sampó a mi emberünk, gyerekek, big money. Azzal a lendülettel, megvan a kedvenc karakterünk, tudja mi a lényeg. Köszönöm szépen a követést, Solivér07OG, köszi. Amúgy fura, mert 15-15-kor kezdődött, és nem tudom, nem járok sokat moziba, de az ilyenek szerintem később vannak mindig. Amúgy igen. Na, nyomjunk még egy 10-es warpot, mert a sampót azt nem baj, ha maxolgatjuk. Meg azért azt az utolsó csajt se lenne hátrány megszerezni, mint support karakter, talán nagyobb hasznát venném. Oké. Na. Nézzük. Choice, mint ilyen betehető cucc. Hát azért ennél többet vártam. Ez volt a legértékesebb. Úgy látszik, a streamer luck elment pihenni. Ezeket nem is tudom, hogy engedtek be, ilyen harmadikosok ültek előttünk. Mondjuk azt nagyon nem tartom jónak, ha annyira picit néznek horrort vagy thrillert kisa. Nyilván az nem jó dolog. Na? Hello, hehe, huhu, mi újság van? Jó, a sampó legalább kijött. Ennyire nem akarja adni amúgy az új karaktereket, csak úgy halkan jegyzem meg. Az oké, hogy mondjuk én nagy szünetet hagytam ki, na mondjuk még tudok pont beváltani. Szia, Julcsi, Mizu van? Lesz, hogy hirtelen majdnem nem ismertelek fel. Várjál, itt megfogadtam, hogyha behozzák azt, akiről lemaradtam, ilyen, milyen karakternek mondják, azt nem jut eszembe, gyerekek. Bűvész karakter csajt, akkor azt fogom megvenni, mert arról lemaradtam, úgyhogy csak innen váltunk be. Illetve ezeket meg tudjuk most már venni. Ó, nagyon szép. És akkor hát, ha Julcsi meghozza, és he-he-hu-hu a szerencsét, ezt a rókalányt, illetve őt szeretnénk még megszerezni. Menjél lejjebb? Őt, hanyát. Akkor hanyagul folytatjuk. Semmi sincs, el vagyok. Semmi nincs, manam, akkor ilyen nyugis. Most rátok teszem, srácok, a bizalmam, hát ha. Nagyon nem adja ma. Mondjuk... Rég is játszottam. Igen. Ah, már megint ilyen bigyót kaptam. Lightcont. Hát ebben nulla karakter volt, köszönjük. Jó, mondjuk a Lightconoknak is van haszna. 5 darab maradt, ájjájjáj. Hát ezt az egyet ellőjük. A sima banneron. Hát, ha történik valami exkluzív érdekesség.
Arany! Na! Hoppáré! Bronya! Hát mindenre számoltam, de rá nem. Jó, ez legalább ér valamit. Bronya nem rossz. Magyar MSE 983, köszönöm a követést. Hogyha szeretnétek támogatni, srácok, akkor a szívlej engemet, ha egyszer benyomjátok, ezt elfelejtettem mondani az előbb, akkor azt hálásan köszönöm. Jó, végül is Bronya, hanyas volt a bronyánk itt, az a kérdés. Várjál, kész lett valami küldetés. Nagyon jó. Nem emlékszek, hogy jó, a sampót azt most tudjuk fejleszteni, mert majd, hogyha gyűjtünk cuccot hozzá, de hogy itt tudjuk egyel szintelni a 4-esre, 5-ösre nem. Hol a bronya? Ja, igen, őt is nyitottuk, de őt bár ne nyitottuk volna. Csak egyszer sikerült. És... Bronya még nem volt meg, haló. Na ezen most meglepődtem. Jó, akkor most, hogy kinyitogattuk a világ lelkét is, szerintem kezdjük el felfedezni az új dolgokat. Ehhez a misszióhoz csinálni kell küldit, úgyhogy oda kéne elmennünk, ami azt jelenti, hogy ide elteleportálunk. És akkor innen megnézzük. Ide lejövünk, itt már itt vannak a gyerekek. Mit lehet itt venni a kislánynál? Mit árulsz? Remélem a lelkedet nem. Hát ezek ilyen receptek. Hát veszek egyet. Majd kiderül, mire jó. Na! Egy lebegő televízió. Egyébként fun fact, televízió volt a jelem az óvodába. Ez egy jel. Én esküszöm, nem vagyok normális, hogy már 3 hete folyamatosan beteg vagyok, lassan megőrülök. Igyál sok teát, és próbálj pihenni is, kis az, hát ha segít. Pedig áprilisban lesz születésnapi Mongufta Tali, oda örülök, hogyha el tudtok jönni. Majd lesz róla videó. Na, kis Jinsu a televízióba, vigyázz a gyerekkel vagyok. Elmagyarázza nekem, hogy milyen jó, hogy vannak lebegő tévék, ezen tudjuk nézni a live-ot, mert a menőbbek azok kivetítik nagy plazma tévékre, és úgy nézik a Mongufta Family csatornát, ez egyértelmű volt. Igen. Most oda felment valami bigyó, azt láttam. Go on! Kezdjük el a sztorit, én azt mondom. Tulipán volt. Na kinek mi volt a jele? Random kérdés, ha már felhozta a tévé. Mondjuk nem is értem, hogy lehetett az én koromba tévé, mikor, hát akkor még csoda, hogy volt tévé. Na jó, már fekete-fehér tévéket már elhagytuk. Te jó ég. Smiagon, helyett, bocsánat, Sauron nagy szeme. Kampanizni kell. Aha, ha begin. Aha, repülöm a Deidara úr. Aha, jó. Nem nagy szinten, hanem a saját karaktereimből választhatok 4-et. Tehát ez fergeteges. Papírsárkány, és tényleg. Tehát, hogy ha sajátomból 4-et, akkor nyilván erre a normál és a jég kell. Hát akkor jön a gyógyítóm, jön a Clara. Jég. Hol őt szoktuk használni, meg őt. És tudok betenni egy extra combat buffot? Az mi? Ja, hogy ebből választhatok. Aha, spiel. Németek leszünk, megyünk spielelni. Zöld ellenfélhez. Egyértelműen akkor a most felújított úriember fog érkezni. A sampon. Hát nyilván a fő karakterem, hozzuk ide is a healert. És hát nézzük meg őt. És nekik pedig berakunk egy ilyet. Hát bízom benne, hogy nem halunk meg egyből. Ott a nagy szemgolyó. Jaj, még a németek deutáló bigyermek volt abból is. Én általánosban szerettem, gimibe elment, egyetemen nem szerettem. Hát ezt meg kéne lőni. Csókolom! Aha.
Jó, benyomjuk autóharcra, és addig tudok veletek kommunikálni, és bízom benne, hogy fel vannak elég erősítve, majd néha belenyúkálok. Három kör alatt kell megölni őket, mondjuk az baj. Nem baj, adjad az erőt, robot, szavarog, vagy hogy hívják, azért emlékszek ám. Azaz. De hát egyből hozza a többi csicskát, le kell fagyasztani a főgórét. Úgy, fázzál. Akarom, hogy fáz. Ott a négyes, azzal a lendülettel. Mindenkit lefagyasztunk, csak a live-ot ne fagyasszuk le. Azaz, törünk. Úttörők vagyunk, meg szívtörők is egybe. Tökéletes csapatot hoztam, én úgy gondolom. Meg vagyok elégedve. Úgy utalom a tanáromat, mert 50 szót meg kell tanulni, és kérdez 10-et max, és soha többet nem jönnek fel a szavak, akkor minek tanuljam meg? Hát, egyrészt nem tudhatod, hogy mikor jön fel valamikor az új szó. Annyiba megértem. Ja, hogy három csapatból áll, három wave, oké, három hullám, jó, nem esett le először. Akkor nem időre megyünk, csak hogy három, aha, csillag számít, aha, számít, hogy mennyit sebzek, látod, ott jobb oldalt írja. Hát ezt jó lett volna tudni, mondjuk, akkor lehet, hogy még húztam volna a karaktereken. Na majd meglátjuk, hogy meddig leszünk így jók. Ez a jó, emlékeztem, hogy a kisrácot arra képeztem ki, hogy mindenkit szarrá fagyasszunk. El kell kapni a disznyót. Az új karakter, azt még nem láttam. Ezt a lándzsás utifűt. A spill lesz az a kocka, ami leereszkedik és robban. Az ugye olyan különálló dolog. Nagyon jó. Félnek a malacok, megértem. Én is félnék magamtól. Na, elmenekültek. Kevesebb pontunk lett. Na, visszatért a fő lovag. Hát ez egy dolog, de egy hét alatt meg kell tanulni 50 szót névelővel együtt, és többes szám. Jó, mondjuk a névelőt mindig kevertem én is. 100 másikat és doga is. Hát igen. Nem egyszerű. Nem sikerült? Note 2. Hát nem tudom, hogy elég lett-e a pontom, majd az kiderül, hogy pontos voltam, vagy pontatlan. Na, gyere. Jön a második tímem, itt már nem lesznek fagyasztások, itt sokkal más dolgok fognak történni, itt mérgezések lesznek. Jó esetben. Meg tüzelések. Meg villámlások. Villámokat szór, reád a lényem. Bum. Mondom én. Pörgünk, mint a búgócsiga. Na, szipolyozzuk el az életét, mert ezt tudjuk csinálni. Az egész életét elveszem. Nem hagyok meg neki semmit. Maria Knight, köszönöm szépen az öt ajándékot. Ki se kapta az egyiket? Viki, Áron, Nike és Tábi Nobe, Norbert, Nobert, öcsém is Norbi, és nem bírom kimondani azt a szót, hogy Norbert, köszönjük szépen, váó, hát kisa, látod, aktívan kell irkálni, és te kapod, hát ennyi, nagyon szépen köszönöm, és így Marianite lett a hónap első támogatója jelenleg, köszönöm szépen. Remélem örülni fognak neki, Áron biztos, Viki is, kisa is szerintem. Megint hát mindig én kapok, köszönöm szépen. Csak most még nincs benne az ajándékozós emót, mert azt hiszem pont azt vette ki. Gyorsan megnézem, mert ugye annyira lefogyott, hogy sajnos nincs meg a limit. De amint meg lesz, visszakerül. Vagy én vagyok vak, mert én nem látom az ajándékozós, pedig ilyenkor nyomnám ám befele. Mindjárt megnézzük, hogy mennyi kell pontosan hozzá. És Sproutnak köszönöm, hogy tag lett live-on kívül. Ezt most látom. És...
Ja, közben hagyd harcoljon, addig én nézem. Tagságok, szintek. Igen. Hangulat, jelek, itt van, gyerekek. Következőhöz, hát még 16 tagság szükséges. Ez úgy remélhetőleg a hónap alatt megleszünk. Szóval, hát 30 ezer lett, ez szerintem ilyen köztesnek mondható. Meg majd én is dobok be, ugye 5-öt majd tudok bedobni, az jó. Amikor én is tudok. Te vagy az uborka? Hivatalosan uborka, de Mario Knight-nak a Fortnite lámája legalább még megmaradt. Na. Lenyomtuk a tévét. Jócinak hívják a tévét, ő lehet Jóci vagy Juci, kinek hogy. Aha, szép madártól. Collect. Na Jóci. És akkor itt most bármikor tudom tovább csinálni. Aha, látom, hogy 4 madarat kell legyőzni. Most van a tűzmadár. Aha, neki is van egy sztoria. Tűzmadaras. Aha, 12 nap van rá. Erre meg 40. Hát a 12 nappal jobban kéne kapkodni, én azt mondom. Ez a kettő viszont cseszett erős ellenfél, arra emlékszem. Futunk nekik még egy kört. Hát... A majom az nagyon erős volt. Attól félek. Ez végül is jó csapat volt. És ide meg nagyon a villámost akarná, de nincs annyira erős villámosom amúgy. Jaj, nem jót tettem be. Ide őt akartam. Két jeges. Meg a healer. Libel. És rumor. Mint a Harry Potterben ilyen varázslatok. A rumor! A liber! Jó, mondjuk az egy német szó. A tolu. Tessék? Na gyere majom! Itt lenne a gamer majom, már mondanál, ne bánj szegény majmot. Ja, meg a farkasok. Igen, ez egy kemény dió lesz. Az hogy ment le annyira? Ez majdnem halt, gyerekek, az első körbe. Kéne heal. Hú. Már megijedtem. Ó, a madártól ez a tolú. Ó, itt már értem. A nagymajom az nagyon erős. Ennyit tudok róla elmondani. Meg a a farkasok nem. Ugye ezek meg ilyen zombik, hogy újraélednek. Ezekre emlékszem. Ez még most, még csak a második része annak, amit nézünk, hogy mit hoztak be. Utána szerintem még megnézzük a többi sztori szálat is, mert ezek ilyen kis mellékcuccok, láttátok, 4-es szintig lehet a madarakat vinni. Nem rossz. De hogyha nem lesz hosszú a fő sztori, akkor még mindig nem tud visszacsábítani. Tolu? Lehet, hogy hosszú. Az nagyon, itt mondtam, hogy nagyon erős a majom. De közben felgyógyítjuk a csapatot. Még mindig azt mondom, hogy látványilag amúgy nekem kicsit jobban hozza, mint a Genshin, de kinek mi? El is fogyott a kávé. Csak a sampót bántja a majom. Igazságtalan a majom.
Na, mehet az erő. Szia, Villő! Hol, ahogy vagy? Most már sokkal jobban. Akik nem voltak itt az elején, de majd visszanézhető lesz amúgy, azért voltam stresszes pénteken meg hétvégén, mert úgy volt, hogy két opció volt, hogy vagy kirúgnak a munkahelyről minket, vagy fizut emelnek majd, és hát megkaptuk az emelést áprilistól majd, úgyhogy nem rúgtak ki, de érthető, hogy stresszes voltam szerintem. Úgyhogy most már nagyon nyugis vagyok, nagyon jó kedvem van, úgyhogy most már ez a hét végre újra normális lesz, és nem szarrá idegeskedem magam. Nem tett jót, edzettem mellette minden, de olyan idegben voltam a Stumble Guys közben is, hogy inkább lemondtam a pénteki meg a hétvégi live-ot. Most már nagyon jól vagyok, Villő, és te hogy vagy? Igen, nagyon szélsőséges opció volt. Én is ezt mondtam. De örülök neki, hogy a Jobbik vége lett. Közben meg még nézzük, hogy miket újítottak. Amúgy képzeljétek, srácok, vettem egy könyvet. Élek, virulok szerencsére, az jó. Amúgy múltkorra visszatérve nem mindegy, nyílt világ tetszik, Genshin is hasonlít világ, de nem adja. Ja igen, tudom, emlékszem, beszélgettük tegnap, hogy Marianne egy szereti a nyílt világú játékokat, de pőle a Genshin annyira nem. Majd lehet, hogy egyszer csinálok egy ilyet is, most már készülnek a toplistás videók, füzetbe legalábbis. Fogok csinálni olyat, hogy nyílt világú játékok sorrendje, amennyire szeretem őket. Ez se lesz a top 1, de benne van még, hogy nem annyira rossz. Szia Bagita, ciao, még emlékszel rám, ugye? Rémlik a neved, persze. Általában nagyon ritkán felejtek el embereket. Honkai 3R, izé-bizé, az mit tud? Hát az olyan, mint a Genshin, meg ez. Rátapintottam úgy, tervben van, hogy megnézzük. Pont kérdeztem Julcsit. A harcmechanika jobb ennél, mert már mint ki mit szeret. Én nagyon szeretem ezt a körökre osztott harcot, ugye a Pokéba is ez van, a Pokémon játékokban, de ott ugye olyan a harc, mint a Genshin, de most nagyon reklámozzák a 3RD-t, mert most van valami évfordulója. Úgyhogy gondoltam rá, hogy megnézzük. Miért nem látom, hogy írnak? Mert most nem írnak. Még sokan suliznak. Úgyhogy tervezem megnézni, Villő. Az volt az eredeti terv, hogy már a héten, de most a héten még úgy döntöttem, hogy nézzük meg itt, mi történt. Aztán majd szerintem lehet, hogy jövő héten, bár jövő héten nem tudom mennyi le. Meglátjuk, mert most lesz majd, hogy leutazok vidékre anyukámhoz, meg minden, tehát lesz olyan hét, hogy kevés live lesz, meg lesz, hogy nagyon sok. Mi ugráltott be? Mi volt az? Jaj, a béka. Úgyhogy meg fogjuk nézni, Villő, mert most nagyon nyomatja az Epic is te ott. Láttad, vagy hogy feljött a kérdés? Csak érdekel. Jössz Forti valamikor? Hát mikor lesz Fortnite Live majd akkor? Majd az új szezon nyitás után lesz Forti Live, mert már meg vagyok 200-as. Köszönöm szépen, Pokol 2055-326 a követést. Szia, Pati! Na, hogy állsz a honkaival? Mesélj, mert Pati meg újra kezdte a honkait. Hanyas szinten vagy és jelölj be. Szegényt egyből letámadom. Milyen napod volt először, Pati, azt mesélj. Meg ma még folytatni fogjuk a God of War-t. Azt már nagyon várom. Azt jobban várom, mint ezt, csak itt is meg akartam nézni, hogy mi változott. Amúgy tök erőse felhúztam a karaktereimet, meg vagyok elégedve. Tehát itt jobban állnak a karaktereim, mint Genshinbe, pontosítok. Azért szerettem jobban ezt, mert erősebbek a karaktereim. Nagyon sehogy se haladok, mondom, hogy hónapja nem játszottam. Az igen. Figyelj, nekem is fél év kimaradt. Eddig varpolgattunk, meg két dolgot megnéztünk, amit most behoztak. Most ez is azok közé tartozik. Azért harcolgatunk ennyit. De itt nagyon lassan haladunk a pontszerzéssel, ami itt van jobb sarokba. Na, pont meg lett, complete, jó. Csak szólnom kellett.
Tehát ha szidod a játékot, akkor jó esetben megadja. Aki még nem tette, YouTube-on fejelje meg a lájkot, köszönöm szépen. TikTokon folyamatosan tudtok lájkolni. És így nem is kell végig nyomni, mert meg lehet. Jó, végül is sok cuccot ad arra, jó. Ezt mindjárt mutatom, ilyen madarak. Látod? Négy madár szint van. És akkor itt vannak az ajándékok, amiket ad. Ó, a csomó madártólat ad, csak tudnám, hogy mire jó a madártól. Hát majd meglátjuk, de legalább ezt most már megnéztük. Ami azt jelenti, hogy a tévész cucc az meg volt nézve, de ez még mindig nincs kinyitva. Ki kéne ezt nyitnunk a patrolkárba. Oda kell mennünk, gyerekek, azzal a lendülettel, ott három küldi van. Te jó ég, mikor minden egyszerre világít. Na melyikhez menjünk elsőnek? Jó, gyere úri ember, barátom. Welt. Herrscherdel Welt, Niemand Allein. Igen. Hát ezt köszönjük, Welt. Ez nagyon hasznos párbeszéd volt. Himeko. Igen. És akkor ide be kell jönnünk a kabinunkba. Ez a gyilkosság az Orient Expressen 2.0. Nyugi. Most mindenkivel kommunikálnunk kell. Dunhang. Aha, tényleg beszélnünk kell négy emberrel, most nézem. Amúgy én is meg akarom nézni, olyan pofátlanul reklámozzák, már idegesít. Ugyanez villő. Csak azért fogok neki adni egy esélyt, elérik a céljukat. Szobacsek! Lenne kislányom, így rendezném be a szobáját. Tökéletes. Nagy nyuszkó, ágy, fotel, kaja, fontos. Március 7-nek tele van képekkel, mit nézel? Tele van poszterekkel a fala, 26 fok van nála, vagy nem tudom. Van egy csomó gyerekruhád, haló? Hol rejtegeted a gyermeked? Jó, menjünk tovább. Eldugta a gyerekét. Megállapítom. Fiú, amúgy én nem tudnám ilyen gémeket úgy játszani, hogy nem olvasom a sztorit, nem értem, hogy nem. Unod? Várjál, nem látom. Ja, mert a látvány meg a zene, ami nekem adja a feelinget, így. Például. De lenne magyarítás hozzá, azonnal olvasnám. Megvolt a négy beszéd. Sok beszédnek sok az alja. Megszereztük az alpok alját, le kell ülni. Pihenni kell. Ez az én küldetésem. Pom-pom-pof. Ott a sakk! Hoppá! Na megy tovább a sztori, gyerekek! Új ellenfelet kapunk? Mi volt az? Ezt hiányoltam a főszállat, helyes. Új háttérvilágítást kaptunk a vonaton. Intergalaktikus utazásra. Te ki vagy? Come with me! Azt se tudom, ki vagy! Who are you? Ki vagy te? Látod, Villő, csak a te kedvedért most kicsit olvasok. Nem mondja meg. De csak ezt az egy mondatot kaptad meg. A látomásból megjelent a csaj. Amúgy mindent lehet mondani a hajóvezére, de karakterdizájnokban nem lehet belekötni. Csillagos ötös a dizájn. Megelégszem ezzel is, látod? Ne mondd, hogy nem figyelek a nézőimre, ne mondjátok. Yakuza! Ott a jacuzzi! Oh, az kell nekem. Kajdlóba akarok fürdeni. Szegény Zoe, ilyen ennyi hülyeségből tud majd mit montázsolni, pedig ebből nem is akartam vicces pillanatokat. De hát mindig vicces vagy. Hát, jó, nem. Jó. Automata ajtó. Hát egy űrhajón el is várom. Vagy űrvonaton.
Lebegő párnák, várjál. Azt néztem én is amúgy. A párna hol lebeg? A párnák le vannak rakva. Ja, ott. Jogos! Ezért kell figyelemmel kísérni a dolgokat, mint villő, köszönöm. Bálnák. Úgy látom, halas tematikánk lesz. Vagy valami vizes. Minden lebeg. Hallod, ez a Star Wars 2024-es epizód. És egy nagy terem. Terem, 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 tem, tem. Aha. Ez mi? Rámentem erre a valami. Na, ne szívassál már, hogy a falra... Szokták mondani néha a falra másznak tőlem, de most szó szerint a falra mászok. Aha, zavarodjál meg. Igen. Te jó ég, most már nem elég a földön nézni, most már mindent is lesni kell, oké. Ez elég nagy újítás. Ott is lebeg a lámpa. És amúgy tényleg, várjál. Az ott, nézzünk körbe. Már amúgy ládák is vannak eldugva, csak úgy azért mondom a nézzünk körbét. Ebbe bele lehet menni? Nem. Ez a robotot mit csinál? Silver Wolf és ő... Jó, hogy eltűnnek ezek emlékek, ne csesz már fel! Semmi sem létezik, semmi sem valóság! Na jó, ez már mondjuk egy picit ijesztő. Az nem nyílik. Ott az új karakter, amit ki akarunk hozni. Hoppá. Lehet a csajnak az elméjében vagyunk, és ez sztori. Lehet. Nézd meg a bármilyen hosszú folyosó. Ez munkahely, mikor megyek körbe őrjáraton, és azt látom, hogy még de messze van a vége. És sosincs vége. Open the door. Hogy te jó ég, te ki vagy? Kis herceg. Az is eltűnt. Itt minden eltűnik. Kitörlik lehet a memóriánkat amúgy. Konkrétan így telik az idő, azaz. Miért hirtelen pirost? Ennek lehet, hogy joga van, vagy fontos döntés. Ezt választom. A néma a karakterünk amúgy, nem is kell, hogy fordítsuk. Neki, ő az egyetlen karakter, akinek nincs szinkron hangja, olyan csóri. Aha, gondoltam, hogy azért, mert hogy fontos amúgy. Villő megválaszolta a tutit. Gondolom, fontos döntés volt a sztori szempontjából. Igen, valószínűleg. Mondjuk ha a 3RD is fogja hozni ezt a szintet, akkor azért megér bőven egy-két live-ot. Megvárod velünk a kezdést, Villő, vagy hamarabb bele akarsz nézni? Mert akkor azt mondták, hogy ott csak bizonyos szint, az a különbség még, hogy bizonyos szint után tudunk együtt játszani. De várj csak, mivel feljött témának, ezért felolvasom, amit írtak róla, mert megkérdeztem olyat, aki játsza. Figyelj! Genshinben azért másabb, mert ugye ott van kóp, itt a Honkaiban nincs,
hasonlóság az, hogy szabadon mozoghatsz, harcolhatsz, mint a Genshinben. Ezt a Honkai Star Railben nem lehet megtenni, mert ugye körökre osztva van. Az ellenség, igen. Na itt van. A Honkaiban is mondjuk van kóp, csak annyi különbséggel, hogy egy részen tudsz játszani. Csak azon a részen, ahol a fő storyline érdekes, meg nagyon jó, csak annyi, hogy fura, hogy hasonló karakterek lesznek, mint Genshinben. Mondanám, hogy megvárom, de mivel én olvasom majd a sztorit, sokkal lassabban haladok majd, mondjuk az a baj, hogy jogos. Tehát, hogy lényegében a harcmodor az hasonló a Genshinhez, sztori ügyileg meg olyan, mint a mindkettő, úgyhogy figyelj, rossz annyira nem lehet. Köszönöm szépen a lájkokat. Mondjuk így ez elég ijesztő ez a hely. De át se tudom skippelni, úgyhogy ezeket meg kell néznünk. Több-több legyen ez. Kedvencem, mikor mindkét karakter néma csöndben áll. Ha még YouTube-on nem tettétek meg, fejeljétek meg a lájkot, köszi. Imre! 14 hónap, most lettél újra tag? Nem, csak betetted, hogy köszönöd. Köszönöm szépen a 14 hónapot. Most nem tudok ajándékozós meg ilyen jelet tenni, mert kell jelenleg még 16 tagság, hogy vissza tudjuk tenni. Annyi ajándék lejár. De szia Imre, hogy vagy, mi újság van? Te azt hiszem vártad a Honkait, jól emlékszem? Mondjuk nem tudom, mi újat tud még kitalálni a Story World design szempontjából, meglátjuk, hogy vagy Imre. Örülök, hogy nem maradtál le, mert ugye ez egy rövidebb live, mert azért ma a God of War-t várom jobban két játékból, de erre is kíváncsi voltam. És ez a fő sztori rész eddig tetszik. Mármint, hogy legalább valami újdonság. Meg vagyok vele elégedve. Designba, meg mindenbe. Igen, én is fél év szünetet kihagytam, mert érted, hogy nem játszol vele már régóta. Ja, nem, te vártad. Na, bocsáss meg akkor, valaki nagyon várta. 10 percet csak kattingatunk. Igen, tehát ez mondjuk lassú. Igaza van amúgy ebbe. Na! Történés! Átsétált a testünkön? Vagy mellettünk ment? Vérzik a könnye, oké. Mi?! Mondom, hogy megöl! Karderőszak! Pogácsát eszel? Jó étvágyat. Te jó ég! Nem, a csaj volt a tudatunkba. Most megnéztük, hogy vérese a kezünk. Jó, tökéletes a zárása volt a sztorinak. Te jó ég! Azért lett egy... Látod, Villa, csak megszólalt egy 10 perc, nem történik semmi. És azzal a lendülettel történt. Beszélni kell a március héttel. Az mondjuk holnap után van. Időutazó vagyok. Ez komoly volt, igen. Tényleg basszus, 7-én kellett volna ezzel játszanunk. Most kapcsolok. Megmurdelt a karakterünk. Hát a gondolatilag, igen. Aha. Most átjöttünk valahova vele. De szép kék a szöme még mindig. Ennyi meg sárga. Pörgessük már be egy picit. Ott vagyunk a repülő órák, meg minden lebegni fog. Minden levitál. Na már még egy új karaktera.
Ez az idős, nem idős-idős, hanem az idővel foglalkozó karakter, vagy madaras. Épp gondolkozom, hogy megvegyem a United-ba, az új, nem látom a szívecskétől. Karit. Azt ki tudod farmolni a Miraidont, hogyha játszol naponta, vagy nem, vagy behoztak ma újat? Lemaradtam? Lesz Pokémon Unite a héten, a tagok már láthatják mikor. Várlak majd Imre. Ott vannak a kis puják, ott repül a... Oh, pokélabda! Nem lopott pokélabda, csak mutatom. Ellopták, pereljen a Niantic. Ez egy pokélabda. Teljes mértékben ellopták a dizájnt. Adom én itt nekik a content, ott a pokélabda. Csak összefirkálták. Én mondtam, hogy jött be új poki, ami bejött, az kifarmolható. Én se veszem meg, hanem kifarmolom, naponta játszok 2-3 kört. Milyen szép zene van. Na, AliExpress. Ezek a gémek amúgy pont hozzám hasonló embereknek jók, akik nem szeretnek játszani, nem szeretnek sorozatot nézni, és tényleg amúgy. Jó, mondjuk a sztoris játékokat szeretem, de ez tényleg inkább átnyomogató sztori a legtöbb. Hát naponta, hogyha megcsinálod azt, hogy tudjál tovább menni a társas játékon, és dobsz a kockával napi egyszerimre, úgy meg lehet, össze tudod gyűjteni. Fortnite király, üdvözöllek, szia-szia. Őt már mintha láttuk volna egyszer. Itt most nagyon az idő, meg a lebegés a téma. Astral Express-szel megyünk tovább. Ott a kis kalauz lányunk. Mi újság, Fortnite király, hogy vagyunk? Mikor lesz Tumble? Mikor leszek, de nem válaszolok sajnos, mert a tagoknak van a live menetrend. Ha megcsapatod, van TikTokon a feliratkozás gomb, 1300-as tagságunk, akkor üzenetben megkapod a live menetrendet, vagy hogyha átmész YouTube-ra és beírod a hogy Mongufta Family, van 199 forintos tagságunk is, annál már láthatod, hogy melyik nap lesz, a héten lesz. Ha pedig nem, nincs lehetőséget taggá válni, akkor aznap szoktam kitenni reggel, illetve előtte levő napi live-ba szoktam mondani, hogy mi lesz. Megválaszoltam. Jó, ezek azért rendellenesen gigantikus csöcsök, még mindig kicsit viccesek. Jó, mondjuk az tény. Mondjuk van olyan ismerősöm, aki így néz ki. Azért ne írjatok privátot, hogy ki. Meg hogy nem adok hozzá kontaktot. De igen, igen, maradjunk a vicces kategórián, én is azt mondom amúgy. Ennek is ott az átok billog a nyakán. Még mindig. Aventurin. Pedig azt hittem már valami új világba utaztunk, de úgy látszik nem. Neked kell befrendelned Stumble-be, de vissza szoktam igazolni most. Na, még egy valaki jön? Mondom én, összegyűlik az egész csapat. Való életben, amikor valakinek ilyen mellei vannak, annak szenved a háta rendesen, meg a tartás, meg minden biztos tök nehéz. Ez a kék karakter megint jó néz ki, a Robin. Designba hozza azt, amire azt mondom, hogy jó, mi a neved? Nézd meg egy Stumble Guys Live-ot YouTube-on, köszönöm. Most nincsenek itt a modiaim, hogy írkálják helyettem. Hát most egy csomó új karaktert bemutattak legalább, hogy vannak. De azt hiszem TikTokon is amúgy van kint videó, amiben meg tudod nézni. Sunday, Wednesday mellé megjött a Sunday is.
Mondtam, hogy az Alival lesz valami. Gyanúsan itt állt. Aha, passport. Mondom, utazunk el, gyerekek. Ez a nagy utazás. Meg is kaptuk a paszt. Hallod? Szia, Diszti, de jó a profilképed. Mizu, ó. Ez már megint valamilyen játék lesz? Matricákat gyűjtünk a karakterekről. Ragasszuk oda. Hova ragasszam? Így. Aha. Ja, hogy mindenkit le kell ragasztani. Hát gyerekek, én mindenkit beragasztok a családi albumba. Ilyen, ki a király? Harmadik, úgy. Mondom, bematricázzuk. Képzeld, Dave, AI segítségével generáltam egy PNG youtuber karakter. Tök jó. Nekem is dobhatnál egy oldalt majd priváton. Aha, ezt nyitottuk meg, ezt tudtam. Tutoriálsz, mit kaptunk megint tutoriálba? Most minden megvolt, nem? Na, ide kaptunk egy ilyet. Aha, meg oda is. Igen. Most már engedi a madarakat, de azt ma már csináltuk, te játék. Hát figyeljél már oda. G betű a passz. És akkor így minden, aha, és akkor így össze lehet gyűjteni dolgokat. Arany feje van. És akkor itt megyünk át a passzos valamire. Sehol nem volt sem, ott a láda. Basic láda, első láda ma. Úgyhogy legalább találtunk. Ez kinyílik? Nem. Amúgy itt mi a map? Kis ilyen trónterem. Hát akkor használjuk a liftet. A zene az csillagos ötös. Szia, random sok-sok ember. Ott is ott a láda. Milyen dizájnos ládák vannak itten. Arra most nem nézünk el, haladjunk. VIP! Megyünk a VIP-ba. Itt már van ilyen töltő cucc, ez már egy jó dolog. Na, le is update-elt a Unite, tök jó. Megérkeztünk. Aki még nem tette, fejelje meg a lájkot YouTube-on, köszönöm szépen. Akkor neked közben, Imre, jó játékot. Aztán remélem visszanéztétek a God of War végét, hogy tudjátok, hogy honnan folytatjuk. Csak elfelejtettem kitenni, ugye, idegbe voltam. Hogy jó lett volna visszanézni. 23K-d a EOS-od van. Most nekem is, de azért, mert végre utolérem lassan magam, hogy minden pokét megveszek. De mondjuk jön be 3 újva, és hát még a Miraidon mellé jön majd 2. Azt tudom. Közben TikTokon ilyen 10 coinos macit tettem be, hogyha valaki szeretne meglepni, akkor hálásan köszönöm. Miközben ők így elbeszélgetnek. És hogy vagy, Diszti, mesélj?
Prize machine van, és ki lehet hozni belőle a szemüveges Charizardot. Ez most nagyon hülyé hangzik. Meg nem tudom melyiket, de nekem mindkettő megvan, úgyhogy nekem abból EOS coin lesz, hogyha ki is hozom. Úgyhogy ja. Ilyen kis romcsi zene van a háttérben. Na, melyik holovert hozott ki? Nem emlékszek hirtelen fejből mi volt a másik, pedig naponta játszottam United. Attól, hogy live nem volt. De a héten már alig várom a United is. Jó kis hét lesz. Szemüveges Charit? Az amúgy olyan egy picit, mintha ilyen bocskai ruhába lenne, szerintem. Köszi Diszti, átjött az üzi. Familino, ez annyira a család... Nézd, a családot alapítanak. Himeko meg Welt. Igen. Tehát ez tényleg azoknak jó, aki vagy szereti a sztorit, vagy pedig türelmes. Mert azért kicsit hosszú párbeszédek vannak benne, ami nem átnyomható. Fontos a napi vízfogyasztás, igyatok ti is vizet. Ez nagyon hülye hangzott. Amúgy neki jó az a rózsás cucc. Na. Nézzük meg, mit árulnak itten a pultnál. Kérek egy koktélt Andersontól. Én nekem célom volt, hogy szerezd meg hát mind. Szketi, köszönöm szépen a rózsát. Ha meg tudsz lepni, most macikat tettem be. Hát három ilyen. Ott a koktél! Pika White Grape szóra. Mondom én, hogy pokélopások vannak. Pika meg minden. Hogy vagy, Szketi? Ez meg sör. Betitulálom sörnek. Melóban, akkor kitartás, én reggel dolgoztam még. Aha, na ezen a helyen van-e valami más érdekesség? Nincs. Mármint, hogy hát egy ajtó itt van, ami szintén zárva. Holnap reggelig, akkor tényleg kitartás. Olyan dolgokat kapok, amit azt se tudom, mit csinálnak. Na, itt a gyönyörű szoba. Holovers sprayt, azt én se tudom hirtelen mire jó. Van fix 4 óra alvás, és amúgy este 10-től reggel fél 6-ig zárva vagyunk. Az mondjuk nem rossz. Az úgy nem rossz. Mert most új munkahelyed van, Szketi, lemaradtam? A holoversprayt azt én se tudom. 1000 szendvicset mennyi idő összeszedni a pokéhoz? Válsz egy fél percet? Megnézem neked, Imre, ilyen multitaskingolok. Betöltöm ezen. Megnézem, hogy nekem mennyi van. Mert ugye amióta bejött az új passz, én azóta naponta játszottam. De úgy emlékszek, hogy nekem már 500-nál több van. És ott tartunk, hogy 5-6 napja jött be. Csak naponta csináld meg mindig, és addig dobj újra, amíg nem lesz hatos a dobás. Ötször engedi, de majdnem mindig megvan a hatos. Hónap elején kezdtél, na. 18 nap van hátra, update-eli a switchen, aztán már is mondom. Na hát akkor reméljük beválik neked, Szketi, és jó lesz ez. Majd priváton mesélj már még, hogy mizu. Mármint, hogy hogy jött, hogy találtál rá, stb. Amíg ők itt elbeszélgetnek, addig én leupdate-elem. Csak elfelejtettem, hogy a Switch-en nem update-eltem, mondjuk úgyis a héten lesz live, és ahhoz kellene.
Oké, tökéletes úgy. Ott egy láda amúgy, csak a szemem nem veri ki, ezt mindjárt felszedjük. Arra nem figyeltem viszont Imre, csak 18 nap van már hátra. 96%. Olyan képeket generáltam, most át is állítom mindenhol a profilképem. Na, majd figyeljük, Villő. Mongufta Family is generálj már egyet, léci. Egy ilyen indexet, meg hátteret. Hát, ha lesz olyan, ami tetszik. Na. Rásötétítette a képet, behúzták a függönyt. Ott dobálja a pénzt, a kointot. Tudtam, hogy gonosz lesz, ezt akartam mondani, hogy annyira higgadt, ő benne nem szabad megbízni, gyerekek. Jó, ez az utazásos coin meg minden, ez creepy. És megjött, aki átszúrt minket. Ez az ő szobája. Oké. Nézem közben neked, Imre, amit kértél. Miraidon, szendvics. Jelenleg 580 van nekem. És amikor bejött az új passz, akkor kezdtem én is. Tehát nem tudom melyik nap jött be, de azóta 5-80 jött össze. Csak tényleg csináld meg naponta, hogy meglegyen. És akkor elvileg szerintem meg lehet. Itt most egyik új karakterbe se bízunk. Hát ez már egyszer átszúrt minket. Akkor játszok minden nap, nemrég haveromnak, for... Mi történt? Nem látom a hülye szívecskét. Ilyenkor Imre ír már egy emotot, egy tagságos vagy valamit. Nem látok a szívecskétől. Na őt is beszereztük arra a passzra. Kivehetnék azt a funkciót onnan, komolyan mondom. Őt is megkaptuk. Őt is bematricázzuk. Ide le. Akkor játszok minden nap, nemrég haveromnak fortélkért húzom szintben, jó sok dolgot csinálok majd akkor. Figyelj, közben meghallgatod a live-okat. Tökéletes multitask. Mit néz a tévébe? Valami mexikóit. Amúgy ez a szoba sem néz ki rosszul. Ott van valami, amit fel tudok venni, várjál. Aha. Mártozzunk egyet a vízbe. Dream pool. Hoppá. A ruhástól is lehet fürdeni. Ajaj, na relaxáljunk. Te jó ég. Valami kicsi baja van a karakterünknek. Az idegei nincsenek a helyzet magaslatán. Hát ez nem feltöltődő relaxációs alvás volt. Ezek meg jöttek kibeszélni, amíg mi ott pancsolunk. Doktor Ráció.
Horáció. Tele van ilyen maszkokkal, meg ilyen bigyókkal. Szia Sára, Mizu van, hogy vagy? Hogy telt a napod? Meg mindig nem vágom, Villő, hogy mi lesz ez az egész, de nagyon kis creepy jeleneteink vannak ma. Most már sokkal jobban, hála az égnek, sokkal jobban Sára, úgyhogy fel vagyok töltődve, jó kedvem van. Mi a Uszkráda? Egyik elég erős mostanában, ha? Csak meg kell vele tanulni játszani. De erős. Én még nem nagyon toltam, de Pölö Baxi nagyon tolja vele. Jól vagyok, és a napom is jó volt a napot, hogy telt. Hát reggel még dolgoztam, aztán vártam ugye, ami miatt ma kötelezően itthon kellett legyek. Vártam azt a leolvasást, ami kellett, aztán aludtam egyet, meg most haladunk a sztoriba, fél év után beléptem újra. Most már fel vagyok töltödve, el is mondtam a live elején, hogy munkahelyi problémák voltak, és úgy volt, hogy vagy elveszítem a munkát, vagy fizut emelnek, és hát a második lett. Úgyhogy most már így nyugis lesz a hét. Marianite meglepett őt ajándéktagsággal, így ő lett a hónap első támogatója. Úgyhogy sok minden, meg ennyien itt vagytok, jókat beszélgetünk. Meg vettem könyvet. Itt van nálam. Jana hozta el nekem. Kajáltam is, majd annyi, hogy lesz egy ebédszünet a God of War meg e között. Jaj, egészségemre. Kérlek szépen egy ilyen mostani kortárs írónőnek a könyvét. Arrónia és az elveszett bölcs. Mindjárt megmutatom, hogy néz ki. Így. Ilyen griffmadár van rajta. Hogy a TikTokra is megmutatom. Így. Ilyen griffmadaras könyv. Bali Brickton, aki írta. Van neki TikTok oldala is, meg Instán is követem. Aztán megjelent tavaly az első könyve, és kíváncsi vagyok, hogy milyen. Plusz fél áron vettem, mert még voltak Libri pontjaim, amit levásároltam. Ez egy ilyen kitalált fantasy világba játszódik, és készíti már a második, harmadik kötetet az írónő. Van egy ilyen térkép, mondjuk ez nem tudom mennyire látszódik bele. Na mindegy, de hogy van egy térkép, és ezen végig vonul a könyv, meg a karakterek, meg minden, úgyhogy szerintem jó lesz. Majd elkezdem olvasni valamelyik nap. Még egy pokéra van coinod, az jó? Na Imre, akkor majd a Unite Live-ba teszteljük őket, de előtte próbáld ki. Te jó ég, milyen világokba megyünk. Amúgy az update részete itt is minden lebeg. Ezért megérte visszatérni legalább ezeket megnézni. Kellemes olvasás hozzá. Köszönöm szépen. Szerintem holnap délelőtt fogok a live-ok előtt. Kávé mellé. De szép amúgy. Itt ez mély villog. Itt is minden lebeg. Ez a világ se rossz, amit itt elképzeltek. Mindenképp kipróbálom, mert úgy nem hozom be, hogy nem megy. Rendben, én nekem a Magikarp, ami még nem megy egyáltalán. Zuhanunk. Tudtam, hogy... Hoppá! És most minden ember látja, hogy megérkezünk. Hallod, szuperhős csináltak a karakterünkből. Átmentünk Marvelbe? Ütött az óra. És le se szarják, hogy ott széttörtem a pofám.
Olyan kicsit nyomorult Naruto feelingem lett ettől, de nem tudom. Jó, a Robint ezt be akarom majd szerezni, mint fáj a feje. Hát hogy ne, ekkora zuhanás után minimum egy orvost. De amúgy igen, ilyen cyberpunk, és mi volt ez a játék? Volt egyszer valami hasonló világ központú játék? Biosok vagy Bisok? Te jó ég, üzenetet kaptunk a március 7-től. Itt ilyen modern, hogy van telefonunk amúgy. Hát aki nem emlékezne, az csak mondom. Aha. Hú, mennyi mindent kaptunk, te jó ég. Mi a map? Aha. Golden Hour. Dreamscape. Külön álomvilágban vagyunk, gyerekek. Fáj a feje, hát jó, hogy meg nem döglött, nem is értem. Amúgy igen, jó, hogy meg nem döglött. Egyetértünk. Ott egy újabb matrica. Mondjuk ez a matrica gyűjtögetés, ez nem tudom, hogy miért jó. Vagy hogy ez kinek tetszik. Várjál. Haló, megcsináltam a sört matricának. Jó. Ide meg akkor be tudjuk ragasztani a... őt. Tessék, itt a... ő a király. Közben valami achievement meg lett. Azzal a lendülettel. Hát ez egy új világ, jaj, arra nem tudunk elmenni. De amúgy egyetértek, hogy amúgy nagyon jól néz ki a profilat. Dob már átvillő DC-n, hogy megnézem nagyba is. És így nem vettük fel amúgy a ládát, amúgy, na mindegy, itt is van egy láda. Még a végén fogunk egyet varpolni, ez biztos. Dik az űrhajók. Várjál, kukázni azt mindig megéri. Mondom én, a kukába a déjà vu. Déjà vu érzésem van, mert újra kukáztam, ez az. Limuzin! Mi ez a kis shield, igen. Fortiból ismerjük. Elütnek? Nem csak rád dudál! Ez egy feladat volt, hogy dudáljon rád és állj elé. Hallod, beszarsz? Jó, azt hiszem, hogy a fejlesztőknek a gyerekei ellopták a gyártóprogramot, és így csináltak egy külön világot. De nem. Körbe nézünk, ott is ott a gyerek. De amúgy adom, az az autó kell nekem. Ez meg fotózza. Ne fotózz idegenek autóját! Nagyon adom. Nagyon adom. De fain amúgy. Á, azért nézünk körbe és nem rohanunk. Mint múltkor megkaptam a izébe, pont a God of War-ba. Nem haladsz. Ha nem, mert nézelődöm. Tik, ez mi? ATM! Assza. Add ki a pénzt! Rumble! Ott a pénzeső! Így pörögjön a donate vonat. Rácseszel egy nagyot az ATM-re, nem fog kijönni pénz a valós életbe, ezt ne csináljátok. Mondjuk nem próbáltam, csak úgy javar... Nézd oda! Lila ticket! Hallod? Igen, nagyon cyberpunk feelingű az egész hely. Ez is egy küldi volt. Mit ad a néni, Luffy-t? Adjál nekem jegyet. Potato fries, mindent megveszek. Fagyi. Az is kell nekem. Mondjuk nem tudom, mikor fogom ezeket, ha az is nagyon kell. Úgyis van pénz dögivel. Mint a játékban. Köszönöm, nénye. Az ATM nagyon az volt. Ott a nézik a szegények, a néni enni a homárt. Kihozzuk neki.
Nem tudom, mert... Nem tudom. Hamburger. Ez az én világom, gyerekek! Kaja, pénz, lebegő dolgok. Én mindent elköltök. Szelfizés, fotózat, csaje, itt vagyok. Lebegő bizbaszok. Merre nem jártunk még? Azt is széttöröm. Nála se voltunk. Mit árulsz, Ferdinánd? Aló. Ilyen kockát. Fogaskereket. Na jó, ezekből nem veszek több százat. De lehet, hogy valamire majd kell. Na hát sose tudni, mikor kell. Itt mi van fönt? Ott is egy másik árus. Így szórnám a pénzt, ha bármennyi korlátlan millióm lenne. Na jó, ezért ne adjatok nekem milliókat. 200 forintokat nem tudok így szórni. Koktél. Hamburger. Saláta. Sütemény. Pizza. Pizza szelet. Ilyen fura süti, halas valami. Olyat már vettem. Bevásárolt a Dave kaja mennyiséget bőven. Ez ugyanaz, vagy ez egy másik? Mindenkinek adjunk pénzt. Azért csináltam. Az ott egy táncoló tábla. Hőri láv. Jó, itt mindent meg kell találni. Romantikázó pár, őket nem zavarjuk. Ládikó. Ja, arra nem megyünk. Nyelvezős telefon. Engedd el. Azaz. Kit hívjunk fel? Tökéletes, csodás telefonbeszélgetésünk volt. Ennél újság van. Minek ennyi újság? Három elég. Viszünk a nagymamámnak is. Azért vettem hármat. Ott van a Golden Times. Mindent össze kell farmolni. És azt hiszem, hogy körbeértünk. Olyat lagol. Most nem figyeltem őszintén. Na, Dr. Edward a szemgolyó, akit láttunk az elején. De majd most figyelem picit. Na, pompomról van vetítés Dr. Edwardnál. Hát, nem tudom, azt látom, hogy TikTokon egyáltalán nem lagol, és meglett az 1000 like, köszönöm szépen. Meg YouTube-on is megvan ugye nyitva előttem, azon se látom egyelőre. Na ez most a legizgalmasabb rész volt. Na a szemgolyótól. Várjál, mennyi adja a bubit? 100 000-é. Hát én, nekem van annyim. Megvettem. Ó, megvannak az újabb matricák. Szerintem lassan helyezzük el a matricákat. Úgy, Just Striker.
Oda. Ja, egy ilyen csúnya képeket rakunk össze, értem. Azt is oda rakom. Bagoly, oda a növényre. Az újságot, azt ide. Nagyon kreatív vagyok, ezt a lebegő szart ide. Hamburger. A hamburgert is ide a pultra. Mi nincs még? Az. Igen, akciós. Aha. Ó, 14 valamike. Szereztem 30 jádét, már megérte a dolgozás. Még 20-at. Na, közben kész lettek achievementek. Az egyik az, hogy ránk dudáltak, azt tudom. Másik kettőről fingom sincs. Megkaptuk a fagyinak a receptjét, csak nincsen rohadt almánk, hófehérke elvitte. Ezekre még rá se néztünk, de ebből már kaptam egy ilyet. Meg ezt is. Mik azok a kis bigyók? Aha, itt nagyon sok minden lesz. Hát szerintem ez amúgy még egy live-ot ad. Tehát, hogy azt a sok mindent, hogy felfedezzük, meg maga a világrész, az tetszik. Szerintem ez még megér egy live-ot, hogy folytassuk. Még hogyha nem is azt mondom, hogy aktívan. De most már kíváncsi vagyok az ilyen dolgokra. Na, kis szegény Kozett, mi lesz vele? Hát jobbulás neked is, Villő. Nagyon sokan betegek vagytok. Én most örülök, hogy megúsztam. Te is igyál teát. Milyen agresszívan ránk kiabált a bácsi. Harcolunk! Az mi az a lényeg? Az agresszív televízió robot és a kutya, a söröző kutyák. Mondjuk nem a főcsapatunk van berakva, azt nem is értem, hogy miért. Ezek erősek, igen, ide csapatot kell majd váltani. Hallod, mekkora átrobban a tévé? Mondjuk hát ez tudna robbanni a valóságba is szerintem. Beteg már annyira nem vagyok, csak egy fél Balaton folyik az orrodból, megint nem látom a szívecskétől. Őt majd ki kell venni, mert ő még nagyon gyenge nálam. Hát ezt most reméljük, hogy nem bukjuk el. De jó a harczene is, meg a háttér, adom. Na, akkor megfejtettem, hogy mi lehet az. Aha, jegesnek benn kell maradjon. Azt tudtam, hogy halni fog, ebbe biztos voltam. Szép. Lefagyasztottuk az egyik sörös kutyát. Pusztul a sörös kutya. Mondjuk vissza kéne tölteni a jeges csávót. A zenét azt elhallgatnám bármeddig. Az szétrobbant. Ez kapta halt. Az a baj, hogy nem szuper effektívek a kutyára. Ez kemény volt. Nem számoltam rá, hogy a sok párbeszédet megszakítjuk egy harccal. Na ki jön még? A borostás mindened. Szőr. Hát van rajta szőr.
Ez valami testvére lesz, vagy ki ez? Bátyó? Ó, az ugyan nem akar egyből harcolni így, hogy kinyírták az egyik emberem, csak halkan kérdem. Aha! Azt jelenti, hogy yes, sir. Na, mesélj, láttam képeket. Mármint amit kitettél. Reggel 9-re értél haza? Az igen. Gallagher. De te ki vagy? Ez itt a kérdés. Firefly. Az nem szita kötő? Kocsi. Köszönjük. Tanulság. Rendezzük át a csapatot. Mennem ez a jó csapat. Várjál, hol a team? Ezt hol is kellett állítani? Team setup. Arlan helyére. Hát amúgy vele többre mentünk annó. Ő jó volt így. Hoppá, ott maradt a könyv. Még egy matrica. Most nem ajánlja fel, hogy matricázunk, ott egy láda. Ott is ott van valami. Nagyon sok matrica kell. Na, igen. Na, még egy valakit megtaláltunk. Amúgy nem rossz ez az új világos dolog, ezt adom eddig. Mint update. Ja, követni kell a csajt. Nagyon jó volt, annyit legyeztem, másnapra fájt a csuklóm, az igen. Valaki éneket. Ennyi volt, futunk tovább. De én már bevásároltam Firefly Chill. Jaj, ezt le is tudom ütni! Ó, hogy ezt így fel kellett szedni, aha. Vicces volt, hogy leütöttem a táblát. Hová vezetik ki a szennyvizet? Ide. Mert minek van ilyen színe? Igen. Vitali. Hát, köszönjük ezt a gyönyörű nézetet. Na, Vitalit is lefotóztuk. Ott a pézeső. Így jöjjenek a donétek, figyeld, így megtanítalak titeket, így kell. Az ott megint ránk dudál. Ott úgy tombótál villő, mint ő? Csak kérdem, így tombótál? Pénteken? Így nyomtad? Pont így gondolom. Látod, át lehet ültetni a játékot a valósághoz. Az meg hogy örül. Ránézek, azt abba hagyja. Na itt még nem voltunk lent valóban, mert ott egy láda.
Várjál, ládát szedek. Meg valamit itt hagytak. Azt, hangjegyes padok. Ezt ajánlom Phoenixnek ezt a helyet. Az a szobor elég furi. Na jó, most már szobor is beszél, gyerekek. És segítséget kér a szobor. Tudja, hogy valami beleszorult a szoborba amúgy, nekem az a tippem. Legalábbis. Aha. Tökéletes fotó. Na mit húzunk ki? Ott a madár! Szia, Adrus! Na, Adrusra ki is mentettük ezt a cuki madarat. Milyen napod volt? Még megkérdezem. Majd lassan most lesz szünet, mert még lesz egy God of War live. Ma már majdnem 2 órája honkaizunk. Jól vagyok most már, köszönöm minden rendeződött, sokkal jobb kedvem van, úgyhogy örülök, hogy még most pont itt be tudtál nézni. Hogy nem arra érkeztél, hanem különböző helyekről majd madarakat kell kiszedni. Jó, adunk még ennek az update-nek majd egy másik live-ot is, mert még rengeteg minden van benne. Még itt nyilván végig megyek, ameddig történik valami. Az mizé. Én is örülök nagyon. Már nagyon a két véglet volt, majd ha YouTube-on esetleg megnézed a live elejét, ott elárultam, hogy mi volt a lényeg. Tényleg túl komoly dolog volt, tehát nem olyan, amit el lehet viccelni, meg minden. Itt is tudunk venni még kaját, meg receptet. Na, az meg elütött, köszönöm. Ezeket még összetörögetjük nyilván. És neked milyen napod volt ma? Azt mondtad, hogy nem a legjobban, de jó lesz. Most néztem csak a választ, bocsáss meg. De mi történt, hogy nem volt olyan jó? Mondjuk bármi lehet, de örülök, hogy rossz nap ellenére is benézel meg minden tényleg. Mert ha már egy picit jobbá tudja tenni a live azt, hogy ne legyen az ember rossz kedvű, már megérte leülnöm. Így vagyok vele, tudod. Ez adja a pénzesőt. Jó, szerintem majd innen fogjuk lassan folytatni. Még mit tudom, ezt még le tudom ütni. Aztán majd a God of War-nál várlak, hogyha van kedved. Az ilyen sztoris játék. Múltkor elkezdtük, nagyon jó magyar szinkronnal, úgyhogy... Már vártam a folytatást. Hát, ezt követjük még. Barátnám össze-vissza találnak ki rólam dolgokat. Az az egyik legrosszabb. Átérzem, mert nekem is volt ilyen. Hát, próbálj nem arra koncentrálni. Tudom, ez nagyon ilyen izén hangzik. Persze, könnyen mondja. De ne foglalkozz vele annyit. Nem ér, hogy az egész napod emiatt szomorú legyen. Meg, hogy ne érezd jól magad. Majd... idővel elnyeri mindenki a méltó jutalmát, meg a büntetését is. Na, 2 doboz is volt. Szia, John! Majd most fogom nem sokára lezárni, és majd kaja után lesz még egy God of War. Bár tudom, már ezt ideje mondom, csak annyi minden történik a pályán. Meg azt akarom, hogy még ezzel érjünk már be valahova. Na, ott már zenélgetünk. Ott vannak a kaszinó! Na, azt hagyjuk meg legközelebbre. Elhiszem amúgy, Adrus, elhiszem. Csak ugye nem tudok kilépni úgy, hogy feladatba vagyok, tehát hogy gyakorlatilag ezt most át kéne haladjunk a kis csajjal. Na, az jó, legalább pihentél egy jót.
Aha, itt zenél, az semmi. Az úgy igen, a Max az karmester. Amúgy nagyon jól néz ki. Meg én vagyok a rossz, mert kimertem nyitni a számat, hogy azért jó lenne, ha békén hagynának, ha én se szólok hozzájuk. De mondjuk ez tök jogos. Itt a kaszinó rész. Aha, és akkor itt tudunk majd játszani, gondolom, érmékkel. Ott egy láda. Jó, itt félbe hagyjuk, és reméljük, hogy innen fogja folytatni. Mondjuk úgy emlékszem, hogy a Genshin-nel ellentétben innen folytatjuk. Igen. A receptet beváltjuk, most már tudunk pizzát készíteni, tökéletes. És lett matricánk, ilyen matricagyűjtő feladatok vannak. Use Striker, oké. Itt mit oldottunk fel? De ott már voltunk, de miért akar visszaküldeni? Ja, hogy vegyünk át cuccot, ó. Meg megtaláltunk egy madarat. Jó, ez mondjuk jó feladat mellékszál. Tetszik. Azt mondom, tetszik. És akkor még a végén varpolunk egyet. Hát, megnézzük, hogy vagy ezt az ötöt, vagy ugye innen még ki tudjuk hozni a simákat is. Háromat tudunk. Az 8. 20 napig benn van, akkor megvárom még, amíg lesz. Ezt gyűjtjük. A simát azt ellövöm, azt a kettőt. Mondjuk itt ma már kihúztunk egy 5 csillagos, úgyhogy nagyon durva lenne, ha megint adna egyet. Mindjárt mondom, hogy majd melyiket szeretném megszerezni. Nem tudom, te játszol-e egyáltalán a játékkal. Fogunk még hasonlót nézni a Honkai 3 erdét nem sokára, majd a hetekbe. Mindjárt mondom, hogy kit szeretnék. Az a vicces, hogy most nem fő karaktert szeretnék amúgy. Tehát ez a rókás csaj is jó, de én őt szeretném megszerezni, mert volt az elején, hogy teszteltük a karikat, ugye próbaként, és a hanyát. Na hanyára nyomok rá egyet. Hát, ha bejön. Ő egy support karakter, de ő neki a mechanikája tetszett a kettőből. De nem nagyon adja. Megszereztem Kafkát és abba hagytam, de gondolkozok. Figyelj, én azt mondom, hogy néha érdemes így várni. Tudod, mit benyomogatunk? Érdemes várni vele, én is azért hagytam ki most fél évet, és most annyi minden van, hogy ebből még egy live biztos, hogy lesz. Mert a fő sztori rész az most tök izgalmas volt, ha visszanézed, még így is, hogy én nem fordítottam le. De én meg ott tartottam, hogy minden fő sztorim készen volt, és gyakorlatilag azért tartottam ekkora nagy szünetet. De ha úgy van, akkor nyugodtan majd jelölj be, az újidom az ott van bal oldalt lent, bár nem tudom olvasható-e. Azért egy karit beadhatna a végére. Az újidom 70, 10, 59, 36, 8. Szerintem igen, EU szerveren egyértelműen. Hát mikor megjelent a játék, akkor regisztráltunk és kezdtük el, ha gondolod, nézd vissza a YouTube-on live-okat, mikor ráérsz és nincsen live-om. Meg nyugodtan jelölj. De nem őt! Jó, mondjuk sampót is elkezdtem gyűjteni. Most már benyomom ezt a hármat. És akkor, hát ha. Mert mondjuk sampó erős, hogyha kimaxolom. Mint zöld típusú karakter az egyik kedvencem. Na! Nem. Lightkonokat kapok ma egyfolytában. Ezt nem költöm el, azt mondtam az elején. Ezt viszont még ki tudjuk venni. És nem maradt többen. Hát legalább a sampó kijött, de még van is 20 napom erre. Ja, simát mondtam.
Hát igen, ma nehezen adta, pedig nagyon sokat beleöltem. Mármint, hogy volt vagy 30 valamennyi warpom még a legutóbbi játékból. Hát ez is semmi. Itt meg a bronyát kaptuk ma. Spoiler, aki visszanézi. Mondjuk, ha már eddig visszanézi, akkor az már teljesen jó. Őt nagyon szépen haladtuk, már csak egy kell, hogy maxos legyen. Ennek örülök. Na, ez így jó volt. Jó volt újra játszani vele. Tehát azt mondom, hogy kópnál is tudtok használni, ugye? Hogyha így őt raktam be a Lucsát, akit én Lacinak hívtam, de kópnál is tudtok használni, hogyha gondoljátok, és mondom, jelöljetek be, egy újidot bedobok azért a csetekre, ezt írjátok le, hogyha valaki játsza és szeretne bejelölni. Na. Jó van, én elmegyek ebédelni, és akkor God of War-ra folytatjuk szerintem legkésőbb 4 órakor, addig legyetek jók, és egyetek, pihenjetek, tanuljatok minden, és én is megyek kajálni, és innen folytatjuk. Sziasztok!